Azt mondtam, hogy nem menjek le a konyhába, hogy nyissam ki a hűtőt, hogy az ember. Nem tudom, hol van. Hány éves korodig ne akartad, már mennyi már megállhat. Hány éves korodig? Aha. Mit tudom. Annyit tudok, hogy a füled női életed végén. Olyan hülyeségeket beszéltem, hogy benne életed végéig. Az életei milyen szív. Mondom, hogy én tényleg még. Meg a hajad egy hónap után nőtte meg. Meg a körm. Már a fekörmöd meg ne. Minden nap vágni kell legalább, vagy óránként. Csinálok YouTube videót, nem? Rakom fel. Most? Aha. Megcsinálod. Hát sajnálom, majd elkezd. Szaszély! Fűzük. Én vagyok eddig a bolyár. Go! Mire csinálod ezt a sok YouTube fasságot? Hogy megkijentem. Mondjad már, Nem tudja köszönni. akkor hogy jön? Hogy legyen ismert. Spontán. De a faszom mondtál? Nincs más dolgunk. Hát, akkor gyere, adok én. És Papeó. Faszom volt. Ha már aztán gerjedték, látod. Gerjedték. Jó is a szereti azt. Én nem vállalok semmilyen munkát. Borocska. Új, a tűz egyen. Alkoholisták vagy? Havárnás végzett minden házból. Ahol egy ez a búr. Kapcsolat ide már. Nem. Na, akartam megjelni. Az azt megfogta úgy. Hagyjad már. Micsoda? Ez kellett. Fájdalom. Elsejtettem, hogy megvítem, hogy állat, hogy megfogtam, mint a picsát. A buffon ember. Gesztikulál. Aranyes. Hopp. Már Akkor már játszol. Kaptam az a... Neked is van oda? Még meg. Én voltam. Hogy te játszol online, meg mit tudom. Tényleg, ezt lehet Új, milyen csak a fejest. mindenkit úgy Figyelj. játszanám volna. De nem lát. Mindig. Arra vernének, bazd meg. Nem iszod a borot? De, vagy csak elég. Kell menjek pisírni. De tudod, én De miért nem fehérre iszom? csak találkozom meg. Nézzem, már félig van a borosok. Ha nem basztod, nem pici ráfigyelek, azt kapom a borot. Megint van. Nézzem, már félig van a borosok. Ez felszív. Az igen, hely. About egy baby. Ezt úgy be kell ügyenek. Viktor Baby. Senki nincs benne. Az igen, jó. Fegyelek. De, pipi a kedvenc játék. Elég már a Parazdumán. Vettelek is izé. Salmán. Egyél piros búzát. Tényleg, tedd már be azt a vitezek csináltak, tedd már ki. Újjá! Na jó.